Sárkány elosztom nektek egy videót, amiben telefont arrébb rakom. 2 kindert hoztam el nektek. Ilyen a kinézete. Na nézzük, mi van benne. Remélem érték. Ez a csoki. Ez a csoki. Na. Ilyenben már van egy. Múltkor adottam a Misinek, még kellett neki. Megtetszett neki. Tudod, hogy milyen az, hogyha tesódnak megtetszik. Most odaadod. Na most már hála Istennek nekem is van így. Ezt össze is raktuk. Nézzük ebben mi van. What the fuck? Ejha. Ti értitek? Azt nem kell összerakni. Ebbe fülhallgatót lehet rakni, te. Ez hasznos, na, ez jó, na, végre valami hasznos. Fülhallgatóra lehet rárakni, kipróbáljuk. Idehozom a fülhallgatómat. Most nincs olyan fülhallgató, amire rá tudnám rakni, csak ilyen gumirazott kábeles van. Remélem értitek. De rá lehet rakni kábelt, és kábelre, és akkor így dísznek ott van. Na, ez hasznos akkor. Akinek van fülhallgatója, ott van, annak hasznos. Na, akkor ez a videó ennyi is lett volna. Nem kell ezt összerakni. Csákány és sárkány. Örülök, hogy itt voltatok, ti voltak a legjobbak. Csó!